Orbán Viktor is kemény fiú volt, de azt gondolom, hogy most már egy fogatlan oroszlán, jobb lenne, ha unokázna. Most már olyan sok rosszat tett ez a kormány velünk, vállalkozókkal, gazdasági szakemberekkel, vagy éppen a kisemberekkel, hogy nem lehet tovább. És a Péter meg tudta szólítani az embereket vidéken is. Az évtizedek óta betonbiztosan fideszes Debrecenben tartott gyűlést Magyar Péter, a város főtere a Kossuth tér megtelt tüntetőkkel. Hát az biztos, hogy ez a Fidesz fővárosa. Én magam is fideszes vagyok, vagy voltam, mondom így. Jól tette, hogy bevállalta Debrecent. Jól tette, mert szerintem az emberek álláspontja nagyon sokat változott az utóbbi időben. Hát főleg az akkumulátorgyár az betette a kaput, de nagyon sok minden más is. Talán nem túlzás, hogy Magyarország egyik legellentmondásosabb beruházási iránya az akkumulátorgyárak építése. Ez egy országos jelentőségű téma, olyan kockázatai vannak, és olyan lehetőségeket rejt magában, amiket nem szabadott volna elhallgatni. Adódik a kérdés, lehet-e biztonságosan csinálni az emberi egészség és az ökológiai környezet veszélyeztetése nélkül? Kapaszkodjanak meg, a válasz igen. De nem úgy, ahogy most áll a helyzet. Most a katasztrófa felé rohanunk. Ha a Tisza párt felhatalmazást kap a magyar emberektől, akkor haladéktalanul visszaállítja a Környezetvédelmi Minisztériumot, megerősíti az érintett hatóságokat, szigorít a jogszabályik előírásokon és az ellenőrzési mechanizmuson, és kikényszerítjük, hogy a beruházások gazdasági, pénzügyi hasznaiból az érintett települések is részesüljenek. A Tisza párt nem fogja hagyni, hogy bármilyen beruházás oltárán feláldozzák a multinacionális cégek a magyar föld, a víz és a levegő tisztaságát. Nem fogjuk hagyni. Én csak abban tudok bízni, hogy igazat mond. És az emberek meg ki vannak éhezve arra, hogy valaki szívből és igazat mondjon nekik. Nagykanizsáról eljöttél Debrecenbe? 440 kilométer. Miért ilyen fontos neked Magyar Péter? Itt kell lennünk. Valaminek változnia kell, nem mehet ez így tovább. Azt gondolom, hogy össze tudta fogni a magyarságot. A mostani rendszer legnagyobb hibája, hogy megosztja a magyarokat. Ezen változtatnunk kell. Teljesen reális, józan, középutas, az emberek döntő többségének elfogadható programot hirdetett. Ilyen még nem volt, úgy gondolom, hogy ez egy példamutató jellegű dolog. A kormány propaganda azt próbálja súlykolni, hogy ti és a Tisza párt csak egy belpesti média hack. Az ellenzéktől pedig 14 éve azt hallgatjuk, hogy Orbánékat ilyen körülmények között nem lehet leváltani, hogy vidékre nem érdemes menni, hogy a fiatalokat nem érdekli a politika, hogy a propaganda falát nem lehet átütni. Nézzetek körül, mi a valóság? Még 2 hónapja sincs, hogy a budapesti Andrássy úton találkoztunk. Ott voltam! Hogy megtartottuk április 6-án az utóbbi évtized legnagyobb politikai demonstrációját. Ma pedig bárhogy is áskálódnak, bárhogy is szervezkednek, ma pedig megtartjuk az utóbbi évtizedek legnagyobb vidéki politikai demonstrációját, és a valaha volt legnagyobb anyáknapi rendezvényt. Egyetértek a nézeteivel, tényleg a ügynökakták részével, jobb oldalról jövök, úgyhogy... A Fideszre szavaztál korábban? Igen. Mi az, ami miatt meggondoltad magad? Hát a lopás, a korrupció, Puskás Akadémia, Kisvasút, minden. Pont azt mondja, amit mi gondolunk sok éve. Csak végre van egy ember, akit meg is hallgatnak. Én hiába mondtam ezt régóta, ugye én nem vagyok annyira megnyerő figura, mint a Péter ezek szerint, úgyhogy
szerencsére most ő jókor volt, jó helyen, és olyan ember, akire nagyon sok embernek szüksége van. Nagyon-nagyon bízok benne, hogy ő igazat mond, és nyilván már, mivel sokat csalódtam, nagyon nem szeretnék benne csalódni. Én 88-ban ott voltam lakitelken, így hallgattam Lezsákot, és a fideszes fiúkkal együtt alakítottam a Fideszt. És na hát ez egy kicsit nem jött össze. Ez egy trend, Magyar Péter is még egy trend. Legalább árvat a tiszta! És nem sokáig fog már tartani, ez a baj. Ez egy hullám. Magyar Péter népszerűsége nem fog sokáig tartani? Szerintem ez egy hullám, és le fog csengeni egy bizonyos hónap után, hónapszám után. Soha egyetlen egy pártot sem támogattam. De szavazott azért? Minden második szavazáson vettem részt. Az utolsó 2 már nem. Akkorát csalódtam a politikába és a politikai elitbe, hogy nem adtam több bizalmat nekik. Most vagyok itt másodszor Magyar Péter tüntetésén, és eljövök mindenhol, meg kell tennünk. Én azt gondolom, aki nem akar orosz gyarmat lenni, kleptokrata rendszerben élni, az nem Magyar Pétert választja. Magyar Péter egyelőre nem. Tehát bizonyította be, hogy Orbánnál külön dolgot fog csinálni. Előbb-utóbb szerintem mindenki megismeri Magyar Pétert, hogy mit szeretne pontosan. Mit szeretne? Én azt gondolom, Orbán után folytatni az Orbán rendszert, Orbán nélküli Orbán rendszer, és az elszámoltatást akarja elkerülni. Fidesz szavazó voltam, de az legutóbbi választásoknál már tényleg úgy húztam be, hogy elfordultam, mert egész egyszerűen már nálam is ütötte a biztosítékot, nem egy dolog. De azért az ellenzék még mindig rosszabbnak ítélte? Igen, tehát azt nem, az semmiképpen. Mi az, ami miatt eddig senki nem tudta ilyen tömegekben vidéken utcára vinni az embereket? Nem volt senki. A baloldalon soha nem volt következménye semminek, ha valaki egy választás elbukott, ugyanazok az emberek ugyanazt mondták, mindig ugyanazt. Nem érdekelt őket az emberek véleménye, szembe velük minden. Én is az emberszemből, a magyar embereket kell képviselni, ilyen egyszerű. Árkokat akar betemetni, nem uszít senki ellen, tehát úgy próbál megoldást találni, hogy a társadalmat egyesíteni szeretné inkább. Ő úgy beszél, mint mi. A politikai elit azt tanulja, hogy kell beszélni a néppel. De ő nem, ő köztünk való. Ő elmondja, hogy mit gondol, mindig egyenesen, határozottan. Mi az, ami megfogott Magyar Péterben? Fiatal, kemény gyerek, tudja, hogy mit akar, tudja, hogy honnan jött, tudja, hogy hová megy. Nagyjából ennyi. Meg az, hogy én magam is állítólag egy pszichopata nőverő vagyok, aztán gondoltam, hogy ha ez egy párttá szerveződik, akkor belépek. A tüntetés előtti éjszaka valakik áthúzott öveket és Debrecenben tiszteljük az édesanyákat feliratú táblákat raktak ki itt a Kossuth téren. Ez utalás lehet arra, hogy Varga Judit, Magyar Péter korábbi felesége azt nyilatkozta, hogy Magyar Péter egyszer megdobta a nadrágjával, és Varga Judit a hátán érezte az övcsatjának a csattanását. Magyar Péter pártja egyébként azt írta a Facebookon, hogy a helyi Fidesz rakta ki a táblákat. Az igazságügyminisztert megvédték volna, ha ő ilyen veszélyhelyzetben lett volna. De hát ez a politika, de ezek már csúnya dolgok. Igen, egyébként vannak is ilyen áthúzott övcsatok vannak kiplakátolva. Láttam már otthon, hát éjszaka csinálták, éjszaka, nem volt, sötétség volt minden. Aki ezt csinálja, miért nem meri vállalni az arcát? Jött ez a rendőri jelentés, ezt nem tudom, hallott-e róla, amiben azt írják le, hogy hogyan viselkedett a Varga Judittal, meg a kiérkező rendőrökkel. Hát ez a legalja. Tehát ez a legalja. Nem hisz a rendőrségi jelentésnek? Nem a rendőrségi jelentésben nem is, hanem azt, hogy ezt az ügyet összevonják. Tehát egész egyszerűen nem erről szól a történet. Hát besározzák, begyúrsányozzák, mindent csinálnak vele. Na jó, de az, hogy valaki hogyan viselkedik a rendőrökkel, nem hagyja végre az utasításaikat. És azt honnan tudjuk, hogy igaz? Honnan tudjuk, hogy nem egy kreált akármi. Nem tudunk semmit. Ezektől bármi kitelik, tehát bármit. El tudom képzelni, hogy van némi valóság alapja, de mivel ezt kőkeményen tolta a Fidesz propaganda, nyilván fel van nagyítva, úgyhogy engem ez alapvetően nem befolyásolna. Akkor a jellemével kapcsolatban szerinted ez nem vet fel kérdéseket? Hát, bizonyos értelemben vet fel kérdéseket, de jelenleg úgy gondolom, hogy nincs nagyon más, aki alternatívát jelenthetne. Minden házasságnak vannak nehéz periódusai. Nem hiszem, hogy valakik eljutnak úgy a vállásig, hogy politikailag korrekt módon társalognak és megbeszélik, hogy elválnak. Van egy másik rendőrségi jegyzőkönyvem, amiben nagyjából hasonló van. Velem is megtörtént ugyanez. Valahol azt láttam ebbe a fiúba, hogy méltatlanul bántják, és szereti a gyerekei anyját.
Még most sem mond róla rosszat, nem mond róla negatív dolgot. Itt a rendőrségi jelentésben írják le, hogy fenyegette a feleségét és fenyegette a rendőröket is. Ez elfogadható egy olyan embertől, aki állami pozíciókra pályázik? Elfogadható, de nem is igaz. Orbán és a Fidesz azt hazudja, hogy ők a béke pártja, és a béke színe a narancssárga, és hogy rajtuk kívül mindenki háborúpárti. Hát nem! Üzenjük meg a Fidesznek, hogy nem vagyunk háborúpártiak, nem fogunk fegyvert szállítani, és minden magyar ember békepárti, pártállástól függetlenül bármit is hazudnak a propagandájukban, naponta 100-szor. Mondjuk ki újra, hogy ők is hallják, hogy a háborús agresszor Putyin, ő kezdte a háborút. Ukrajna területvédő küzdelme jogos. A Tisza párt szorgalmazza a béketárgyalások azonnali megkezdését. Aki a Tiszára szavaz, az a békére szavaz. Háború ügyében gyakorlatilag ugyanazt mondja, mint a Fidesz, hogy Oroszország az agresszor, Ukrajnának jogos az önvédelme, de azonnali béketárgyalásokra van szükség, és most pont ugyanezt mondta. Hogyan néz neki az ilyen béketárgyalás? Ezt ön hogy képzeli el? Pontosan azért mondtam, mert ugyanezt mondom, direkt mondtam ugyanazt, mint a Fidesz, amit a Dajs Tamás és Mencer Tamás nevű bohócok egyébként naponta 10-szer kiraknak a Facebook oldalra, és azt gondolják, hogy ettől egyébként béke lesz, mert ők ezt követelik. Azt gondoltam, hogy mi is tudjuk. Ugye ők 100 milliókat költenek arra, hogy lejárassanak minket, és dollárbalodalizzanak, és háborúpárti politikusoknak, meg embereknek nevezzenek minket. Teljesen jogos a területvédő harca Ukrajnának, és hogyha egyébként engedjük Oroszországnak azt, hogy területeket elcsatoljon, és ez a Krím-félszigetre is igaz, ami már ugye 2014-es dolog, hogyha mi ezt elfogadjuk, egyébként Oroszország csak úgy elcsatolgat területeket, akkor az egész Európára nézve beláthatatlan következményekkel jár. Az, hogy hogyan fog megvalósulni ez a béketárgyalás, azért egy idő után véget szoktak érni a háborúk. Jelenleg a front legalább egy fél éve, de majdnem egy éve befagyott. 5-10 kilométert megy ide-oda, több tízezer ember hal meg egyébként egy év alatt, tehát azt hiszem a felek egy után be fogják látni, hogy ennek így nincs értelme. Én tisztában vagyok vele, hogy nem lesz attól gyorsabb béketárgyalás, mert Magyar Péter ezt mondja. Viszont azt nem fogom elfogadni, hogy a kormányoldal 100 milliókból azt terjessze rólunk, meg egyébként a magyar emberekről, hogy háborúpártiak. Hazudnak éjjel, hazudnak nappal, hazudnak minden hullámosszon, és nem tudom, hogy észrevette, hogy az ő fegyvereikkel harcolunk ellen, idézőjelben már, mint a Fidesz ellen. Látta, hogy mennyi magyar zászló volt itt? Látta, hogy Ria Hungáriát követeltek? Szerintem most nagyon nagy zavar van a Karmelita kolostorban, és attól is, hogy egy napról napra egyre többen vagyunk, bárhova megyünk vidékre, azt próbálták hazudni, mi egy baloldali párt vagyunk, mi egy belpesti médiahack vagyunk, ehhez képest 6-szor annyian voltak ezen a rendezvényen, mint a Fidesznek az utolsó vidéki rendezvényén. Ugye azt mondta, hogy Rogán Antal propagandája az hatástalan, gyakorlatilag ezt elmondta. Egyre hatástalanabb. De hogy mégiscsak nem lehet az, hogy az, ahogy kommunikál a kormány a háborúról, és amennyit kommunikálnak a háborúról, az befolyásolja azt is, ahogy ön elmondja az álláspontját itt a háborúval kapcsolatban? Biztos, hogy 5-10 év alatt egy propaganda képes átmosni az emberek agyát és megváltoztatni sok mindent Magyarországon, ezt nem tagadom. Tehát akkor ez azért valamilyen szinten muszáj alkalmazkodnia. Ezzel megválaszoltam a kérdését, igen.